Kíváncsi voltam, hogy mi mozgat egy ilyen embert, mint te. Liberty, aludnom kéne, holnap verseny lesz. Ez elég ok a virrasztásra? Michael! Jó reggelt! Isteni nap! Csodálatos autóval versenyezhetek, és melletted lehetek. Liberty, sajnálom, nem jöhetsz velem. Mi? Nem miattam, a szponzorom Devon Mice miatt. Nem engedik a dolgot. Ennyit jelent neked a múlt éjszaka? Én nem könyörgök, Michael Knight. Neked kéne. Liberty! Bonnie! Javítani akartam kit letapogató rendszerén. Sikerült? Nem, a tiéddel viszont nincs baj. When I was a young boy, set away those young boy ways. Now that I'm getting older, so much older, I love those young boy days with a girl like you. Zsúfolt. Mondhatjuk. Kitalálta Liberty, hogy mi hajt téged? Kit, mondták már neked valaha, hogy ne hallgatózz? Nem is tudtam volna, megfigyelő állásban voltam. Akkor láthattad, elment és én aludtam. Egy idő után persze. Make it hurt so good. Sometimes love don't feel like it should. It hurts so good. Folytassuk a kulcsfigurák adatainak átnézését. A kulcsfigura kifejezés vonatkozik Libertyre is? Igen. Jó ötlet, kezd vele. A szexuális adatokkal vagy a bűnlajstrommal kezdjem? Hogyan? Bűnlajstrom? Ez a lány sok minden, de nem bűnöző. Vagy igen?